Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon nagy szeretettel üdvözlünk egy zsemlemorzsás videó erejéig, és természetesen a végén megmutatom nektek majd a kisütött termékeket, hisz ez a legfontosabb, hogy mit gyártottunk le. Én szabályszerűen tartom a zsemlemorzsának a jelentőségét, hiszen 99,5%-ba zsemlével szoktam dolgozni itthon. Gyűjtöm, veszem, szárítom, szikkasztom a zsemlét, jó kis vizes zsemle, tehát nekem ez a sláger, de mindenki ahogy szeretné, és amivel szeretné. Nagyon gyorsan végigszaladok, és majd mutatom nektek a jelenetek között, pontosabban mondom a továbbiakat. Fűszeres morzsát is készítünk, egy kevés fokhagymapor, cayenne-borst, tudjátok, ami paprika, egy nagyon pici kurkumával lehet mondjuk az olyan fehér és kenyérbelsővel készült morzsákat színezni, mint a pankómorzsa, szilánkos morzsa, egy kicsi piros paprika, édesnemes piros paprika, akár keverve egy kis füstölt paprikával csodálatos panért lehet létrehozni. Egy kevés bors, mint látjátok, színes bors. Parafadugó, pár mondatba, szárítás, szikkasztás, beteszitek sütőművek, sütőajtó, 80-85 fok, nagyon gyorsan távozik a gőz, a pára, a nedvesség, és annál hamarabb kész van a morzsa. Nagyon pontosabban a morzsának való. Ezt félre is teszem, répareszelő. Nekem ez nagyon nagy kedvencem. Én ezen szoktam elindítani általában a reszelnivalót, az átolnivalót, és ugye itt már magában megkapok egy szilánkos állagot, és onnantól kezdve egy pankómorzsa jelleget, és onnantól kezdve majd mutatom nektek egy-két szűrővel, szitával, tudom szabályozni, hogy épp milyen ételt, mit szeretnék kirántani, az pankó morzsa jellegű legyen, vagy éppen nagyon finom morzsa jelleg, vagy éppen ha egy sütő, tepsit, edényt, egy formát kivajozok, kimorzsázok, ugye ott nyilvánvaló, értelemszerűen a legfinomabb morzsa kerül bele. Áttörés szinten csak javaslat, én nem nagyon szoktam használni, fogtok egy nejlont, beleteszitek a terméket, a zsömlét, kiflit, vagy amit szeretnétek, és egyszer nyújtófával szétveritek, és lehet összemorzsolni, átszitálni. Kuttergép a legegyszerűbb dolog, belepakoljátok a terméket, a zsemlét, kiflit, amit szeretnétek, és pár másodperc alatt, ezt is majd megmutatom, össze lehet kutterolni. Itt az a lényeg, a zsemlét ne egybe tegyétek bele, 2-3 darabba, pillanatok alatt megvan. Látjátok, reszelőművek mindenkinek van otthon, én azt javasolnám mindenféleképpen a legdurvább részével, és utána ismételten tudtok szabályozni, hogy milyen legyen a végeredmény, a végtermék. Lélegző zsák, mint látjátok, én így szoktam, tehát a sütőt hogy mondjam nektek, a legutolsó esetben ajánlom, akinek nagyon gyorsan kell, én ilyen lélegző zsákba belepakolom, még a nem kiszáradt zsemlét, egyszerűen fölakasztom, kezit csókolom, összehúzom, és ilyen zsákokba, nálam kint a kamrában egy száraz helyen, de hát gondolom mindenkinek van valami olyan hely, ahol szárazság van, tehát száraz lebegő, és ilyen helyen tárolom, napok alatt tökéletes az állag. Na, haladunk is tovább, tárolásról egy pár szó, én megmondom nektek őszintén, nem szeretem műanyagba tárolni, én minden esetben vagy üvegbe tárolom, vagy van ennél kisebb zsákom, ilyen kis lélegző zsákba beteszem, fölakasztom a kamrába, tökéletes, semmi baja nem lesz, tud szellőzni, vagy éppen itt teljesen ebbe az üvegbe maximálisan, ez ilyen cuppanós, le tudom zárni, külön tudom választani a fűszeres morzsát, amikor épp nem vagyok itthon a fiaimnak, elmondom, ebbe ez van, és lehet sütögetni. Na, nagyon gyorsan elkezdjük, nem pofázom tovább, és ami esetleg kimaradt az agyamból, azt még mondom menet közben. Menet közben elkezdtem áttolni a répareszelőn a zsömlét, megmutatván nektek tényleg pár másodpercben, hogy mennyire is egyszerű ez a dolog. Tényleg pillanatok alatt pár darab zsemlét át lehet tolni, vagy éppen ha nagy mennyiséggel készültök, akkor is megvagytok max. Egy 15-20 perc alatt. Mutatom nektek azt az állagot, amit fogtok kapni, és amit én is most itt kapok, majd hozok egy szitát, és szépen elkezdünk szitálni. Természetesen meg lesz egy nagyon finom morzsánk, és lesz egy durvábbik formája, azonnal mutatom nektek a többi eljárást is. Második módszer, fogtok egy kis nejlont, visszahajtjátok, ne röpüljenek ki a morzsák, megfogtok egy nyújtófát, egyszerűen összezúzzátok,
pár pillanat az egész, egy kicsi elrendezés, és természetesen így rá lehet ismételten menni. A kívánt nagyságra össze lehet hengerelni, és természetesen lehet ismét szitával, szűrővel kontrollálni az egészet, át lehet utána tolni. Itt az a lényeg, mindig hajtsátok vissza, ne röpüljön ki belőle. Jöhet nagyon gyorsan a kutter verzió, azt is pár másodpercre megmutatom. Pontosabban még annyit, hogy nézzétek meg. Itt egy nagyon picivel kisebb darabokra egyszerűen kézzel széttördeltem a zsemlét. Sokkal egyszerűbb a gépnek, mintha nagyobb darabokba menne bele. Ennyi az egész, elindítom, és pár másodperc alatt itt is kész a zsemlemorzsa. Néha egy nagyon picit meg kell mozgatni, de ha elindul, akkor pillanatok alatt ledarálja az egészet. Ha esetleg egy-két nagyobb darab maradna benne, azt meg kézzel össze lehet morzsolni. De hát látjátok, itt már a vége fele elkapja a nagyobb darabokat is. Mondjuk itt már finom morzsa fele megyünk természetesen. A legjobb a kézi reszelés én szerintem. Na, meg is nézzük, mit alkottunk. Hát és látjátok, itt maradt 4 ilyen nagyon pici gombóckánk. Annyit teszek, hogy pár mozdulattal össze fogom törni, és ismételten szita szűrőművek, ennyi volt. Nézzétek meg, gyűlik a morzsa keményen. Itt hoztam egy kézi reszelőt, habár ezt már nem kéne megmutatnom, de nagyon szívesen megteszem. Kiveszek a zsákból egy zsömit, és itt ugyanaz az eljárás, tudjátok, ezt ilyenkor le is lehet venni az alját, meg ugye van egy kis tároló rész is, ha úgy gondoljátok, na de hát ha nagyba dolgoztok, akkor jöhet ide. Nézzétek meg, ez is pár másodperc összesen, és ismételten meg vagyunk még egy darab zsemlével. Amikor ilyen nagyobb darabok leesnek, azt is mutatom nektek. Ennyi az egész. Jobbkezes, balkezes technológia, kezi csókolom. Ismételten meg vagyunk. Na, ennyi volt lényegében, van még egy zsák, azt nagyon gyorsan elintézem, és utána jövünk, szitálunk. Mutatjuk nektek az átszitálást, én hogy szoktam itthon elkészíteni. Ugye hoztam szándékosan 3 segédeszközt, és ti is tudtok válogatni, nektek melyik a szimpatikus, vagy épp milyen morzsát szeretnétek elérni. Hát ugye látjátok, ez egy kis sült kiemelő, csöpögtető, ezzel szoktam a rántott csirkét és egyéb ilyen panírozott termékeket kiemelni, jól le lehet csöpögtetni, na de ugye erre a célra is tökéletesen használható. Egyszerűen megfogom, teletöltöm, egyébként 1 kg morzsát gyártottunk le. Nem tudom mennyi zsömléből, mert nem számoltam. Egyszerűen megfogom, és itt tényleg a legdurvább részét nézzétek meg, teljesen kinyertem, jöhet egy kis tálba, így fogok eljárni mondjuk X mennyiségig, nincs jelentősége, és ugye amit megkaptunk itt a tálba, majd azt is mutatom nektek, az egy középszintű morzsa. Megmutatom nektek azt, amit én általában itthon használok, és a legkedveltebb morzsa nálunk. Még egyet átnyomok nagyon gyorsan, és látjátok, tényleg pár pillanat alatt megvan, itt teljesen kidurvázzuk, és természetesen ebben is fogok most húst sütni. Na jöjjön a következő, ezt a harmadikat azért nem mutatom meg, vagy éppen megmutathatom, egy kicsit félretolom ezt szoktam csak akkor használni, ha tényleg egy tepsit, egy sütőedényt, egy formát egyszerűen kimorzsázok, kivajozok, kimorzsázok, itt jön ki, és mutatom mindjárt, ha a kedves feleségemet megkérem, tehát itt jön ki az a fajta típusú morzsa, nézzétek meg, ami már olyan darás, inkább lisztes fele hajlik, tehát ebben szoktam magát kimorzsázni a kivajazott edényt. Na menjünk is tovább, és gyorsan visszaöntöm nektek ezt az egészet, csak hogy meg tudjam mutatni, hogy melyiket használom én. Ez egy ilyen középszintű, és nálunk főleg ez a morzsa működik, ezzel fogom átszitálni, és mutatom nektek itt is magát a végeredményt. Nem durva, nem finom, pont teljesen a középszerű, és természetesen ami benne marad most, akár hozzá lehet önteni a pankó jelleghez, vagy egyszerűen át lehet, mindjárt mutatom nektek,
pár mozdulattal ismételteni, tolni kézzel, tehát anyag nem vész el, csak átalakul maximálisan. Mutatom nektek itt is a végeredményt. Mi itthon ezt a típusú, ezt a fajta és ilyen szemcséjű morzsát szoktuk használni. Na, nagyon gyorsan itt pár adagot legyártok, és utána mutatom nektek a fűszerezést is. Mutatjuk nektek a végeredményt, itt pontosabban az átszitált zsemlemorzsáknak a végeredményét. Ugye ebbe a tálba láthatjátok a pankó jellegűt, ebbe a tálba láthatjátok az általánost, ami nálunk itthon működik, és ebbe a tálba pedig a süteményeknek van félretéve, pontosabban a kivajazott, kimorzsázott tepsiknek, tálaknak, edényeknek, nem feltétlenül sütemény, ha egy rakott káposztát is készítek, kivajazom, kimorzsázom, ez a fajta kerül bele. És láttátok, tényleg munkaigény nélkül dolgoztunk, hiszen megvoltunk egy 20 perc alatt a szitálással, takarítással, mindennel együtt. Fűszerezés, láthattok fokhagymaport, cayenne borsot, ami tudjátok, nem bors, paprika, és egy pici piros paprikát, nem utolsó sorban, kurkumát nagyon picit fogok beletenni, és egy kevés színes borsot. Ami itt a fontos, és tényleg nagyon fontos dolog, ne fűszerezzétek agyon a morzsát, nem tesz jót neki. Ez egy 20 deka 200 g morzsa, amit kimértem az általánosból, egy konszomés kanál, egy ilyen csapott konszomés kanál, fokhagymaport fogok beletenni elsőképp, jöhet bele egy kávéskanálnyi cayenne bors, kurkumából mutatom nektek összességében ennyi. Tehát itt a fél kanál sincsen talán, nagyon pici kell bele, agyon nem szabad színezni, és körülbelül egy ilyen pupos teáskanálnyi piros paprikát teszek bele. Természetesen, akinek van, jöhet a füstölt is bele, nagyon jó ízt ad. Borsból körülbelül egy jó 10-12 tekerés, kinek hogy ízlik, mennyire szereti a borsot, de higgyétek el, nagyon-nagyon finom ízeket ad bele. Meg is vagyok a borssal, és szándékosan próbáltam úgy a szerviz kanálba beledarálni, hogy pici mellé ment, igaz. Vehetjük úgy, hogy egy csapott teáskanálnyi borsot tettem bele, vagy éppen egy nagyon picivel több, de higgyétek el, ennek már olyan nagy jelentősége nincsen. Egyszerűen megfogom, összeforgatom, és lényegében ezt is kitehetném most egy üvegbe, nem fogom kitenni, hiszen említettem, jönnek a sütések, mutatunk nektek pár kisült, akár karajt, akár csirkecombot, és megmutatom, hogy így ezzel a morzsával, ezzel a fűszeres morzsával hogy néz ki. El is kezdtem panírozni, és tudjátok, van föl már panír videó, és meg tudjátok nézni akár a csontos, rántott csirkének a 100%-osan jó megsütését, és természetesen a karajnak is. Na, hát itt jövök egy combbal, egy combdarabbal, ugye az a lényeg, az általános fűszeres morzsánál nem fogom nagyon belenyomkodni, egyébként a pankónál se, egyszerűen meg kell hinteni, és éppen egy nagyon pici, nézzétek meg, ennyi kis paskolást kell adni neki, tehát éppen fogja meg a tojás, ennyi az egész, nézzétek meg, teszem is ide, és már itt a paníron is látni, hogy gyönyörű színe van. Jöjjön egy karcsi, jöjjön egy karaj, úgy szintén jöhet a tojásba, és ezt már teszem a pankóba, mutatom nektek. Itt egy nagyon-nagyon picit azért rá fogok nyomkodni, hiszen ennek a durva kis morzsa daraboknak bele kell, hogy ragadjon a húsba, bele kell épüljön egy nagyon picit, de itt se durvulok, nézzétek meg, ennyi. Ide helyezem, nem rázom le tovább, így fog belekerülni a forró zsiradékba, ami már mögöttem van. Nagyon gyorsan bepanírozok, ketten vagyunk most a feleségemmel, a fiúk később jönnek, épp egy pici mennyiség, csak hogy meg tudjam nektek mutatni itt a morzsának a végeredményét. Jöttünk elbúcsúzni hozzátok, és tudjátok milyen vagyok. Szoki szokás szerint mutatjuk a végeredményt, és igazság szerint ebben a helyzetben már nem is kéne nagyon megszólalnom, ahogy a feleségem néha szokta mondani, fogjam már be a pofámat, persze viccből, sokat beszélek, bevallja a számat. Na, hát a végeredmény, és látjátok, egy fantasztikusan megsült, pankó jellegű karcsi, karaj, nagyon-nagyon szép látni rajta az erős, durva jellegű morzsát, és mellette láthatjátok a csirkecombokat, alsó, felső, egy fantasztikusan fűszeres bundába,
nagyon-nagyon jó, kellemes, tényleg ilyen nagyon fantasztikus illatok vannak a konyhába, tehát aki szereti a fokhagymás ízeket, annak mindenképpen ajánlom. Ha esetleg valakinek egy kis vöröshagymapor is van, mehet, tehát az egy evőkanálon nyugodtan beletehet, nem fogja elrontani. Látjátok itt a 3 típusú morzsát, pontosabban itt a 4. Hát van egy pankó jelleg, van egy ilyen általános, közepes típusú morzsa, amit mi használunk, és van egy kis süteményhez eltelt, és természetesen a jóféle fűszeres. Én azt mondom, érdemes eltenni otthon, és igazság szerint, én most nem is tudom így megmutatni nektek már a zsíradékot, épp egy nagyon-nagyon pici hab képződött, de hát hol nem, mindenhol képződik. Na most nem vágtuk haza az olajat, én ezt át fogom szűrni, a következő rántott húsnál ugyanígy fog szerepelni, tehát nincs itt semmi probléma. Ebbe a morzsába nem kerül bele sajtos kifli, ebbe a morzsába nincsen kalács, ebbe 8 féle, 10 féle pékáru nincsen benne. Ugye sokszor kérdezitek, hogy mitől habzik már az első sütésnél is a zsíradék. Higgyétek el, sok köze van hozzám, amikor mondjuk valahol éppen beledarálják a sajtos kiflit, az a sajt itt elkezd kisülni, pak, kész, campo, basso, annyi az egész, vége az olajnak. Nem mondom, hogy nem ehető a hús attól, mert ehető, de higgyétek el, ha ti is nekiláttok, tényleg egy 20 perces folyamat az egész, 20-25 perc, egy csodálatos zsemlemorzsa van otthon. Nem fárasztalak benneteket, köszönöm, hogy itt voltatok, ha gondoljátok, próbáljátok ki, ezt mindenképpen ajánlom, csodálatos, nagyon finom ízekkel, és hamarosan ismét találkozunk. Itt a dugesz, használjátok a dugót is a sütőnél, nagyon gyorsan kimegy a nedvesség, és sokkal-sokkal gyorsabban megvagytok vele. Szavaztok, jó egészséget kívánok!